Bognár György őszóta irányítja a Paksi FC élvonalbeli labdarúgó csapatát, akinek a labdarúgás mindig is az élete része volt. Azt hiszem, hogy a járókába kezdtem el a labdával foglalkozni. Apám focizott, egész jó játékos volt egyébként, és valószínűleg tőle örököltem a gömbérzékemet, mert amióta az eszemet tudom, mindig csak labdával játszottam, és mindig labdát szerettem volna minden születésnapomra. Hát aztán később természetesen rengeteget fociztam a Grundon, mert akkor még volt Grund, és reggeltől estig amennyit csak lehetett nyilván focival töltöttem. Aztán 12 évesen kezdtem el futballozni Baján. Nem nagyon mertem én lemenni focizni, mert azt hittem, hogy az én tudásom az kevés. És akkor egyszer az osztálytársam, két osztálytársam jött, hogy ők járnak klubba focizni. Hát mondom, én egyedül focizom 10 ellen az iskolai szünetben, és megverem őket, hát ez a kettő meg jár edzés, és benne van a 10-ben, hát akkor lebicikliztem én is, mondom, hát akkor jelentkezem, hát ha lehet. És akkor beálltam egy 2 percre közéig focizni, és akkor megállította az edzőjátékot, és mondta, hogy hozz egy fényképet, le vagy igazolva. Na, így kezdtem futballozni. Az MTK-nál, majd Franciaországban, Belgiumban is megfordult, végül a BVSC-ben vezette le 17 éves profi sportpályafutását az 50-szeres válogatott labdarúgó. 37 évesen lett élvonalbeli edző, de hamarosan másodosztályba száműzte magát, mivel a Sport TV-n szakértői csapatában is helyet kapott. Néhány éve kiszállt mindkettőből, és mivel jó kapcsolat fűzte a Paksi FC-hez, örült a megkeresésüknek. Így a budaörsi szakmai igazgató az Atomvárosba tette át székhelyét. A családias paksi hangulat többszörösen értendő számára, hiszen nagyobbik fia a másodedzője, míg a kisebbik Bognár a profi keret tagja Pakson. 15 éve körülbelül jó kapcsolatban vagyok a Pakssal, Zsoltékkal, Karszt Józsóval, tehát és sok meccsen is jártam itt. És mindig szimpatizáltam ezzel a klubbal, hogy csak magyar járt. Tetszik a filozófia, tehát ez egy olyan családias, ez ilyen nekem való feladatnak gondoltam. És aztán egyik napról a másikra, amikor fölmerült, hogy akkor talán most dolgozhatnánk együtt, hát talán egy este sem gondolkoztam rajta, úgy döntöttem, hogy igen. És jól döntöttem egyébként, mert nagyon jól érzem magam, nagyon könnyen beilleszkedtünk mi ide, nem kellett ezen dolgozni, tehát itt már ki van építve hosszú évek óta ez a családias hangulat, és szerintem a mi felfogásunk, a mi mentalitásunk ebbe beleillik. Ezért volt ilyen zökkenőmentes. Nyilván jelen pillanatban csak abba gondolkozunk, vagy legalábbis ez a célunk, hogy a Paks minél jobban szerepeljen. Most már ugye elkerültünk a kieső zónából, tehát gyakorlatilag egy stabil középcsapatnak mondhatjuk jelen pillanatban magunkat, de ez butaság lenne szerintem megállni, és most jelen pillanatban ez így helytálló és reális is, de én azt gondolom, hogy azon kellene gondolkodni itt az egész klubnak, nem csak nekem közösen, hogy hogyan lehet tovább lépni. Hogy hogyan lehet esetleg a dobogót megközelíteni, hogyan lehet magyar játékosokkal, és egyébként nincs rossz keretünk, hogyan lehetne úgy tovább lépni, hogy még egy szinten följebb, akár a nemzetközi porondot is, hogy mondjam, megcélozni. Bognár Györgyöt 2020 legjobb edzői top 3-asába választották. A Magyar Aranylabda díjat 1998-ban alapították, és azóta szavaznak a magyar labdarúgással kiemelten foglalkozó szakújságírók a legjobbakra. Magyarország harmadik legjobb edzője, a Paksi FC trénere.